Idén januárban jelentették be, hogy a Miracle Live, egy japán ritmusjáték végre februárban globálisan is elérhetővé válik. Ezzel egy tweetben, tehát konkrétan 2 sorral lejjebb pedig bejelentették, hogy május 31-én, azaz alig 3 hónappal később le is állítják a szervereket. Hogy mi van? Egyre inkább olyannak tűnik, mintha a stúdiók egyfolytában előállnának olyan címekkel, amikkel évekkel előre terveznek. Be van ígérve hatalmas content map, hogy majd mik fognak érkezni az évek során a játékhoz, és épp ezért megjelenéskor el is várják, hogy fogadd el, hogy még nincs teljesen kész az élmény, de nyugi, majd rengeteg minden jön majd még hozzá, és tök jó lesz. Csak azért, hogy 1 vagy 2 évvel később azt mondják, hogy bocs srácok, ennyi volt, mégsem lesz az a játék, amit szerettél, csak hogy eddigre már zsebre tették a pénzedet, amit a játékra költöttél, ha nem volt ingyenes, és b, amit skinekre, battle passokra, egyéb anyám kínjára elköltöttél. És oké, igen, nyertél ebből valami élvezetet, de végig volt egy ígéret, ami most eltűnt. Ma már a live service játékok temetője tele van olyan címekkel, amik álmodtak valami nagyot, pörögtek rajta csak azért, hogy 1-2 hónapig lekösse a játékosokat, és aztán az egész a feledés homályába merüljön. Azt gondolná az ember, hogy nem is feltétlenül éri meg ilyeneket csinálni, de közben meg pont nemrég jött ki egy kutatás, hogy a stúdiók 95%-a valamilyen formában live service játékokon dolgozik. De miért? Kinek jó a live service? Miért vannak egyfolytában róla gyűlölködő posztok Redditen, YouTube videók, cikkek a Forbes-ban? Tényleg annyira rossz, mint gondoljuk, vagy ez egy normális jelenség? Ma az Unibet támogatásával megpróbálok válaszolni ezekre a kérdésekre. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! Na de, tisztázzuk az elején. Mi az, hogy live service játék? Biztos vagyok benne, hogy sokan hallottátok a kifejezést, de beszéljünk arról pontosan mit is jelent. Nos, a másik neve talán árulkodóbb. Games as a Service, vagyis játék mint szolgáltatás. Ez egyértelműen ellentétben van azzal, hogy játék mint termék. Amikor megveszed a lemezt, hazaviszed, aztán feltelepíted, ott a játék. A live service játékok ezzel ellentétben kifejezetten úgy kezelik magukat, mint egy szolgáltatás, amiért rendszeresen visszatérsz, és rendszeresen fizetsz is. Magyarul nem önmagában arról van szó, hogy egy játék kap mondjuk utólagos patcheket és frissítéseket, hanem hogy eleve úgy vannak felépítve, hogy éveken keresztül még kapjanak effektív tartalmi kiegészítőket. Már egy korábbi videóban meséltem arról, hogy a patchelés már jóval az internet előtt is létezett, amikor flopin meg játékmagazinokhoz adott CD-ken küldték ki a fejlesztők a patcheket a játékosoknak, de az internetes patchelés lehetővé tette azt is, hogy folyamatosan apró tartalmi fejlesztések is kerüljenek a játékba. Gondolj bele az első mappakkokba, kodhoz, DLC-kbe hasonló. De nyilván a legelső igazán szolgáltatás alapú játékok az első MMORPG-k voltak. Itt sokszor egyfelől volt a termék, amit ki kellett fizetned, és utána még a havidíj, amivel gyakorlatilag fenntartottad a szervereket. De nyilván fizetted a folyamatos munkát a játékon, amivel nem csak hibajavítások, hanem folyamatosan új content is beletartozott. Már egészen a legkorábbi MMORPG-ket is ide vehetjük, az Ultima Online, EverQuest, meg aztán persze az olyanok, mint a RuneScape, Guild Wars, vagy persze a live service igazi Big Daddy-je, a verhetetlen World of Warcraft. Nyilvánvalóan voltak MMORPG-k a WoW előtt is, de a WoW volt az, ami leginkább normalizálta szerintem a szélesebb játékos közösségben, hogy a játék egy előfizetés, nem pedig csak egyszer fizetsz. Innentől kezdve viszont még mindig egy csomó olyan dolog volt, amik esetleg később kerültek be content packként a játékokba, mint mondjuk a már emlegetett mappakok a korai Call of Duty-kban, vagy a híres lópáncél az Oblivionból, viszont ezeket még mindig nem lehetett szolgáltatásnak nevezni. Ezek még mindig egyszeri termékek voltak, amiket fizetned kellett, hogy hozzákerüljön a játékhoz. Ez simán a fizetős DLC-t még mindig nem szolgáltatásként fizettél értük. A híres MMORPG-k után talán a legjobb példa az igazán szolgáltatásként működő játékokra a League of Legends vagy a Dota 2 voltak. Itt már áttértek arra, hogy nem szükséges fizetni a játékért, viszont az in-game kozmetikai kiegészítők vásárlásával támogathattad a fejlesztőket, hogy folyamatosan frissítsék a játékot. És szerintem a LoL a legjobb példa arra, hogy mit is jelent a live service játék. Az, hogy van egy játék, ami szinte nem is hasonlít már az eredetileg megjelent verziójája külsőben, de mégis ugyanaz a játék, változatlanul. Nincs LoL 2, nincs LoL 3, nincsenek kiegészítők, nincsenek DLC-k. Ez szimplán egy játék, ami tudja magáról, hogy egy ilyen lifestyle játék, vagyis emberek folyamatosan ezt játsszák, menjen bárhova. Vannak persze seasonok, amikre így korlátozódik a fejlődés a játékban, de ez egy népszerű modell a live service játékoknál, még majd visszatérek rá, de ezek csak, mondom, csak így a fejlődést resettelik, már ami a rangodat illeti, de persze minden, amit 2009 óta megszereztél az accountodon, ugyanúgy megmaradt. Minden skin, minden hős, még akkor is, ha mondjuk a játék mechanikája megváltozott, és ugyanazt a hőst már nem is használod. Aztán jött a Bungie, és a Halo után kitalálta, hogy live service FPS-t fejlesztenek.
Nyilván volt gyakorlatuk a Halo multiplayerekből, hogy mennyi extra mappal, extra skinnel lehet a játékosokat győzködni. Mi lenne, ha nem csak skinnek lennének, mint ugye a Halo 3-ban voltak a páncélok, hanem folyamatosan új fegyverek, új armor kerülne a játékba, és az egész egy olyan folyton haladó világban lenne, mint mondjuk amit a WoW bemutatott. Azzal a különbséggel, hogy eleinte még csak szimplán egyetlen triplás AC-dulát raknak a játékukra, és aztán ugyanúgy időről időre kiegészítő csomagokért kérnek el majd pénzt, mint a WoW. És bár igen, a játék sok szempontból csalódás lett, azért tagadhatatlan, hogy ennek ellenére egy sikeres franchise lett, ami még mind a mai napig 10 évvel a megjelenés után is él és működik. És nagyon érdekes, hogy pont ez a 10 év. Emlékszem még arra, amikor 2013 körül először kezdték el így bejelenteni a Destiny-t, és akkor még tényleg csak annyit tudtunk, hogy olyan lesz, mintha a Halo és a WoW eltöltött volna egy füllet éjszakát, és 9 hónap múlva előbújt volna a Destiny. A Bungie ekkoriban ugyebár otthagyta a Microsoftot, akiknél addig exkluzív dolgoztak a Halo franchise-on, és összebútoroztak egy új anyacéggel, az amúgy is FPS-éről híres Activisionnel. És ahogy folyamatosan jött a tartalomdömping a játékról, az egyik sokat híresztelt mondat volt, hogy 10 évre terveznek együtt. Már akkor is ment a találgatás, hogy így, amúgy mit jelent ez pontosan, hogy 10 évre előre megvan a stratégia a játékhoz, hogy az egész sztori meg van írva 10 évre előre? Egy teljes játék megjelenési terv a következő 10 évre? A Bungie mindig terelt, nem lehetett tudni a pontos választ, és csak bő egy évvel az eredeti játék megjelenése után 2015. szeptemberében mesélt el az egyik fejlesztő, hogy mi is volt a helyzet igazából. Ez a 10 év lett a narratíva, mármint egy Honda Civic-kel járok, lószart nem tudok arról, milyen $500 millió. 10 éves terv, ez egy 10 éves partneri szerződés, semmi köze nincs a tényleges játékfejlesztéshez. Azt gondolták, hogy valahogy, még azelőtt, hogy a Destiny megjelent volna, volt valahol egy 10 éves terv leírva valahol. Ez nevetséges. És nagyon fontos ez a sztori. Ugyanis a legtöbb játék úgy jelenik meg live service játékként, hogy megpróbálják ugyanezt a narratívát felépíteni, mint annak idején a Destiny. Hogy igen, ez most még egy kicsit csupasz élmény, de nem tudom hány évre tervezünk előre, és amikor most fizetsz a játékért, meg mikrotranszakciókat fizetsz skinekért, meg mit tudom én, akkor azért kerül annyiba, azért annyira drága a játék, a skin, meg a mit tudom én, mert nem csak most veszed meg a terméket, hanem a játék jövőjébe fektetsz be, amit olyan sokáig fogsz játszani, mint a WoW-ot, a LoL-t vagy a Destiny-t. Na de, mi ezzel a probléma? Mi pontosan a baj azzal, hogyha egy játék szolgáltatásként működik, és szolgáltatásként fizetsz érte? Nyilván az egyik legkézenfekvőbb gond az, hogy nagyon sok játék nagyon üresen és félkészen jelenik meg. Kvázi azzal a felkiáltással, hogy oké, igen, ez most még nem annyira teljes élmény, de hidd el a roadmap alapján, majd fú, de szipi szuper lesz. Erre már komplett videót csináltam, hogy mennyire elegem van a félkész játékokból, és ti is biztosan találkoztatok ezzel a jelenséggel, de szerintem nem is ez a fő probléma. És igen, a mikrotranszakciókról is már egy komplett videóban kifejtettem a véleményem. A játék, mint szolgáltatás nagyon sok esetben már nem jelenti azt, mint a WoW havi előfizetése. Inkább kis kozmetikai kiegészítők, season passok, battle passok, stb. Ez is egy nagyon rossz dolog, és bár nem a live service közvetlen következménye, tagadhatatlan, hogy a live service módszerrel buzdítják az embereket a mikrotranszakciókra. Sokkal jobban el van mosva, hogy mennyit kell fizetned a játékért, és hogy mit kapsz ezért a pénzért. Ha megveszel teljes áron egy nem live service játékot, pontosan tudod, hogy ennyit fizettél érte, és megkaptad érte ezt a játékot, amivel annyit játszol, amennyi benne van. Viszont ha van egy live service játék, ami itt meg ott elkér egy kicsit így, itt meg ott az a skin, meg az a Battle Pass, és közben nem tudod, hogy mikor lesz vége a játéknak, akkor sokkal jobban elmossa a fejedben azt, hogy mennyit költesz igazából a játékra, és ehhez képest mennyi élvezetet kapsz belőle. De a legrosszabb dolog a live service játékokkal kapcsolatban, hogy bár minden fejlesztő nyilván azt mondja az elején, hogy kb. Örök idő plusz 2 évre terveznek, valójában ez nincs mindig így. Van egy nagyon tanulságos történet 2014-ből, a GameSpy bukása. A 90-es évek közepén, amikor már kezdett egész elterjedni az otthoni internet, és már voltak olyan FPS játékok, amik támogatták az online multiplayert, akkor még mindig nehéz volt megfelelő meccseket találni. A legtöbb játék nem rendelkezett saját szerverekkel, saját matchmakinggel. Ezeket még mindig valakinek hostolni kellett, és oda meghívni másokat. Szervereket keresni és böngészni nem volt könnyű, úgyhogy nyilván sokan elkezdtek olyan módszereken dolgozni, amikkel ez lehetővé vált. Az egyik első ilyen a Quakehez jött létre 3 fejlesztő együttműködéséből, a QuakeSpy. A QuakeSpy jogait hamar meg is vásárolta az egyik legnagyobb Quake-kel foglalkozó szerver hostoló, mod hostoló és hírportál, a Planet Quake tulajdonosa. A fejlesztők és a weboldal tulajdonosa végül össze is fogtak, és egy komplex multiplayer szerverkeresőt hoztak létre, ami már más játékokhoz is jó. Így jött létre a GameSpy. A legnagyobb validálás ennek az egész kezdeményezésnek az volt, amikor az id Software a Quake egyik fontos frissítésének részeként konkrétan a játékba építette a QuakeSpy-t.
És innentől kezdve a GameSpy dominálni kezdte nem csak az online gaming hírportálok piacát, de a multiplayer szerverkeresést is. Az idők során a multiplayer szerver hosting és kereső szolgáltatásaikat egyre több és több játék multiplayer módjához rakták hozzá, és idővel már alig lehetett olyan népszerű online játékokat találni, amik nem a GameSpy-t használták a szerver hostolásra. Aztán 2012-ben a céget felvásárolta az IGN és a Glue Entertainment. Most ne is menjünk bele abba, hogy az IGN így tulajdonosa lett a legnépszerűbb játékok multiplayer szolgáltatójának úgy, hogy közben teszteket közöltek ezekről a játékokról. A lényeg, hogy a GameSpy emelni kezdte a szerver üzemeltetési költségeket, így sok régebbi multiplayer játék ezt lemondta. Rengeteg, akkor még csak pár éves játék multiplayer módja így teljesen leállt, és nem is volt remény arra, hogy újraéled. A fejlesztők ugyanis nyilván az eredeti megjelenés idején nem foglalkoztak semmiféle multiplayer szerver architektúrával. Ezt teljes egészében megvették a GameSpy-tól, mint szolgáltatást. Most pedig 3 évvel utána nem fognak lefejleszteni egy komplett multiplayer hálózatot a meglévő játékosoknak, mert nem lenne kifizetődő. Aztán a GameSpy bejelentette, hogy teljesen le fognak állni a szolgáltatásaikkal. Hatalmas rakás online multiplayer játék egyik napról a másikra használhatatlanná vált, mert mindnek a GameSpy biztosította a szervereit. És bizony, amikor ezek a játékok megjelentek, a GameSpy olyan behemótnak tűnt, hogy esélytelennek látszott, hogy valaha is eltűnének a videójátékiparból. És tényleg olyan játékokról beszélünk, mint a Halo, vagy a Battlefield, vagy ilyenek. Splitgate, Babylon's Fall, Anthem, Rumbleverse, Hyperscape, Crucibles, Marvel's Avengers. Egy sor játék, amit a nagy AAA stúdiók bejelentgettek, hogy mekkora live service dobás lesz, hogy ezzel a játékkal örökre tervezhetsz. Megjelentek tök üresen, mármint jóval üresebben, mint mondjuk egy single player játék jelent volna meg, azzal a felkiáltással, hogy majd idővel jól megtöltik tartalommal, aztán nyilván nem volt érdeklődés, nem volt játékos, aki játsza, úgyhogy lehúzták a rolót. Még olyan játék is, mint a Warzone. Mindenki azt hitte, hogy az Activision valami olyasmi Battle Royale tervez a COD-hoz, mint mondjuk a Fortnite, ahol megmarad a fejlődésed majd akkor is, ha új címek érkeznek a sorozatba. Ez sokáig így is volt. A Modern Warfare után jött a Black Ops Cold War, a Vanguard és a Warzone bár változtatgatott mapokat, változtatgatott fegyvereket és hősöket, eredendően ugyanaz a játék maradt. Aztán mégis lett egy Warzone 2.0, ami teljesen kidobta a korábban elért dolgokat, korábbi skineket, mindent, amit a játékra költöttél. Minden mikrotranszakció, amit ráköltöttek az emberek a Warzone-ra, ami azért nem lehetett kicsi, ha úgy összességében nézzük, egyik napról a másikra ment a kukába. Hiába vetted meg a skineket, a hősöket, a battle passokat, lószart nem ér, már bocsánat a kifejezésért. A szolgáltatás, mint olyan, azért alapvetően nem egy szitokszó, vagy nem baj. Amikor elmész egy fodrászhoz, hogy levágja a hajad, tudod, hogy vissza fog nőni, és majd megint le kell vágni. Azzal van a baj, amikor a fejlesztők szolgáltatásként kezelik a terméküket, és az emberek akaratlanul is azt hiszik, hogy terméket vesznek, pedig nem. Azt hiszed, hogy amikor fizetsz egy játékért, vagy egy skinért, vagy bármiért, akkor azt megvetted, az a tiéd, de nem. Te csak hozzáférést veszel hozzá egy online platformon, a szolgáltató pedig bármikor dönthet úgy, hogy leveszi ezt a játékot, és te akkor már nem kérheted vissza a pénzed. És persze lehet azt gondolni, hogy jó, oké, de egy olyan cég, mint a Microsoft, vagy a Valve, vagy a Sony soha nem szüntetné be a szervereit. Én erre csak azt tudom mondani, hogy soha nem mond, hogy soha. Nem kell az egész cégnek csődbe mennie, hogy úgy döntsenek, nem éri meg nekik egy adott szolgáltatást üzemeltetni és eltüntetni azt. Ahogy mész vissza az időben, van egy rakás játék a 90-es évekből meg azelőttről, amit mind a mai napig gond nélkül tudunk emulálni és megszerezni. De van egy ilyen sötét mesdje a 2000-es években, amikor egy csomó játékot egyszerűen nem tudsz újra ugyanúgy átélni, hivatalosan akár meg sem tudod vásárolni. Ott van például az én kamaszkorom egyik kedvenc játéka, a James Bond Nightfire. Meséltem már erről sokat, hogy gyerekként ez volt az első online multiplayer élményem. Úgyhogy amúgy épp nem is tudtam, hogy épp multiplayer ezek. Aztán amikor megpróbáltam felidézni ezt az élményt, hát bizony erről a játékról is kiderült, hogy nem csak hogy az online multiplayer hálózat nem él már, de konkrétan a játékot nem lehet hivatalosan megvenni. Csak hobbi fejlesztőknek köszönhető, hogy létezik belőle mind a mai napig egy PC verzió, és annak idején amúgy a játék 20. születésnapjára veletek együtt letámadtuk a szervereket, és egyetlen esére felélesztettük a játékot, a maroknyi még mindig játszó játékos legnagyobb örömére. Egészen hihetetlen, hogy képesek vagyunk erre, hogy bazeg, hát telepakolunk egy szervert, érted? Szerencsétlenek jönnek fel minden nap játszani, és képzeld el, hogy minden nap följössz 3 emberrel játszani, és aztán egyik nap följössz, és így nem tudsz belépni, mert tele van a játék.
Szóval amikor a live service játékokról beszélünk, akkor igen, van egy csomó tagadhatatlan előnye. Nyilván senki sem sírja vissza azokat az időket, amikor nem jöttek patchek a játékokhoz az interneten. Nyilván örül mindenki annak, ha a játékai hosszú időre tartalommal vannak megtöltve. Szeretem a Destiny 2-t, szeretem követni a történetét, de ott is megvan az, hogy én például még akkor kezdtem el játszani, amikor még végig lehetett menni a Destiny 2 eredeti kampányán. Ma egy új játékos konkrétan hiába játszhat gyakorlatilag ugyanazzal a játékkal, a sztori nincs benne a játékban, és sok órás YouTube videókat kell megnéznie, ha kíváncsi arra, mi történt ezelőtt. És ez a legrosszabb abban, ha egy stúdió azt mondja, hogy live service játékon dolgoznak, hogy fűt és fát és csillagokat leígérnek, meg hogy hány évre terveznek, de közben meg igazából dehogy terveznek addig. Addig terveznek, amíg lesz pénz. És hogyha kevesen kíváncsiak a félkész és félig működő játékukra, akkor mindenki, aki pénzt költött rá, gyakorlatilag csak kidobta az ablakon. Így már nem is játék a játék, hanem egy befektetés a maga rizikóival. Mondhatjuk azt, hogy ezzel a mai fajta live service modellel szinte minden játék maga módján egy ilyen early access-é vált, és minden mikrotranszakció csak egy ilyen kérdéses befektetés, mert ki tudja, meddig fogod használni a dolgokat, amiket vettél. Ezért félek én annyira, amikor olvasom azt a kutatást, hogy a stúdiók 95%-a live service játékokat fog csinálni. Mert ez azt jelenti, hogy a nagy megjelenések 95%-a nem is biztos, hogy kész állapotban jelenik meg, nem is biztos, hogy megvalósul minden, amit a fejlesztők elképzeltek, és nem is biztos, hogy megéri egyáltalán belenézni. Ti mit gondoltok a live service játékokról? Égettétek már meg magatokat, például Warzone skinekkel, amik elúsztak az első játékkal? Írjátok meg kommentben, vagy beszélgessünk a Discord szerveren, ehhez linket találtuk a leírásban. Azért is érdemes ide csatlakozni, mert hogyha nem akartok lemaradni a streamekről, akkor itt mindig fogok szólni előre. Mint mindig most is segít, hogyha lájkoltok, kommenteltek, feliratkoztok, meg követtek mindenféle helyeken, TikTokon, Instán, Threads-en, stb. Várok titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.